predstavljajo Pokrovickega. Pravkar ste končali uradne pogovore, zato prosim gostitelja, ministra za obrambo Republike Slovenije, Marjana Šarca, da povzame današnje pogovore. Spoštovani minister, dragi kolega, spoštovani predstavniki medijev. Madžarska in Slovenija tradicionalno dobro sodelujeta na obrambnem in vojaškem področju in tesno sodelovanje na obrambnem in področju zaščite in reševanja nameravamo ohranjati tudi v bodoče. Tisztelt miniszter úr, tisztelt újságírók és jelenek! Magyarország és Szlovénia hagyományosan jó védelmi és katonai együttműködést folytat, amely közös értékeken alapul, és a szoros együttműködést kell fenntartanunk, mind a védelmi és katonai ügyekben, mind a polgári védelem területén is. Posebej se ti, dragi Krištof, zahvaljujem za lansko pomoč ob naših velikih poplavah. Madžarska je bila prva, ki je poslala prvi helikopter, ko je Slovenija doživela najhujše poplave v svoji zgodovini. Prav tako pa se zahvaljujem za prispevek pri zagotavljanju varovanja zračnega prostora nad Slovenijo. És szeretném, drága barátom, Kristófot megköszönni, különösen azt a rendkívül értékes segítséget, amelyet Magyarország nyújtott Szlovéniának tavaly, augusztusban, amikor az első helikoptert küldte Szlovéniával, és amikor az országunk történelmének legsúlyosabb árvizet éltünk át. Szeretném megköszönni a Szlovénia feletti légtér védelméhez való értékes hozzájárulását is. Z ministrom sva izmenjala informacije o obrambnih reformah, glavnih izzivih oboroženih sil obeh držav in razvoju zmogljivosti. Veliko pa sva govorila zlasti o trenutnih mednarodnih razmerah glede varnosti, zlasti na kriznih območjih Ukrajine in Gaze, ter o varnostni situaciji na Zahodnem Balkanu. A miniszter úr és én információt cseréltünk a védelmi reformokról, a két ország fegyveres erő előtt álló több kihívásokról és a képességek fejlesztéséről. Különösen hosszasan beszéltünk a jelenlegi nemzetközi biztonsági helyzetről, különösen az ukrajnai és gázai válságról, valamint a nyugat-balkáni biztonsági helyzetről. Slovenija od začetka vojne ostro obsoja rusko agresijo na Ukrajino in v celoti podpira neodvisnost, suverenost in ozemeljsko celovitost Ukrajine. Podpiramo prizadevanja za pravičen in trajen mir ter ukrajinsko mirovno formulo. Ukrajini bomo humanitarno in materialno pomoč zagotavljali, dokler bo to potrebno. Ključna pa je enotnost naših skupnih prizadevanj v podporo Ukrajini in jo je treba ohraniti. Szlovénia a háború kezdete óta határozottan elítéli Oroszország Ukrajna elleni agresszióját, és teljes mértékben támogatja Ukrajna függetlenségét, szuverenitását és területi integritását. Támogatjuk az igazságos és tartós békére irányuló erőfeszítéseket és az ukrán békeformulát. Továbbra is humanitárius és anyagi segítséget nyújtunk Ukrajnának, amíg erre szükség van. Az Ukrajna támogatására tett közös erőfeszítéseink egysége azonban kulcsfontosságú, és ezt fenn kell tartani. Slovenija bo tudi Gazi še naprej zagotavljala pomoč in se zavzemala za končanje konflikta. Vendar je za dostavo humanitarne pomoči in za varno vračanje razseljenih oseb nujna takojšnja prekinitev ognja in spoštovanje mednarodnega prava. Szlovénia továbbra is segítséget nyújt a gázai övezetnek, és kiáll a konfliktus befejezése mellett. A humanitárius segélyek eljutatásához és a lakóhelyüket elhagyni kényszerült személyek biztonságos visszatéréséhez azonban elengedhetetlen az azonnali tűzszünet és a nemzetközi jog tiszteletben tartása. Trenutne varnostne izzive lahko najboljše rešujemo le z vzpostavljanjem trdnih odnosov, partnerstev in sodelovanja. Tako Madžarska kot Slovenija sta zelo aktivni v regiji Zahodnega Balkana, ki je za Slovenijo strateško pomembna. A jelenlegi biztonsági kihívásokat csak erős kapcsolatok, partnerségek és együttműködés kiépítésével lehet a legjobban kezelni. Magyarország és Szlovénia egyaránt nagyon aktív a Nyugat-Balkán térségben, amely stratégiailag fontos Szlovénia számára.
Obe državi sta aktivni v misijah in operacijah in zelo cenimo vlogo Madžarske, ki trenutno poveljuje operaciji EUFOR Althea v Bosni in Hercegovini. Slovenija je v Bosni in Hercegovini izjemno aktivna tudi na področju krepitve civilno-vojaškega sodelovanja in razvojnih projektov, ki podpirajo lokalne skupnosti. Mindkét ország aktívan részt vesz a missziókban és műveletekben, és nagyra értékeljük Magyarország szerepét, amely jelenleg az EUFOR Althea parancsnok a Bosznia-Hercegovinával. Szlovénia szintén nagyon aktív Bosznia-Hercegovinában, a polgár katonai együttműködés és a helyi közösségeket támogató fejlesztési projektek erősítésében. In ne samo v Bosni in Hercegovini, tudi na Kosovu nameravamo krepiti naše delovanje prek izvedbe projektov civilno-vojaškega sodelovanja v podporo lokalnemu prebivalstvu. És nem csak Bosznia-Hercegovinában, hanem Koszovóban is meg kívánjuk erősíteni a szerepvállalásunkat, a helyi lakosságot támogató polgár-katonai együttműködési projektek megvalósításában. Slovenija si kot nestalna članica Varnostnega sveta Združenih narodov vseskozi prizadeva, da je regija Zahodnega Balkana visoko na dnevnem redu. Az ENSZ biztonsági tanácsnak nem állandó tagjaként Szlovénia mindig is azon dolgozott, hogy a Nyugat-Balkán továbbra is kiemelt helyen szerepeljen a napirenden. Kolegu Krištofu čestitamo prevzemu predsedovanja pobudi za obrambno sodelovanje držav Srednje Evrope. Nobenega dvoma ni, da bo madžarsko predsedovanje pomembno, saj spodbuja sodelovanje tudi z državami Zahodnega Balkana. Kristóf kollégámnak gratulálok a közép-európai védelmi együttműködési kezdeményezés elnökségének átvételeihez, és kétségtelen, hogy a magyar elnökség fontos lesz, hiszen a nyugat-balkáni országokkal való együttműködés is elősegít. Želim tudi posebej uspešno predsedovanje svetu EU, ki bo v drugi polovici letošnjega leta. Cenimo, da bo ena od vaših prednostnih nalog osredotočena tudi na širitev, zlasti z mislijo na države Zahodnega Balkana. Magyarországnak és kollégámnak különösen sikeres elnökséget kívánok az EU tanácsban az év második felében, és nagyra értékelem, hogy ön egyik prioritása is a bővítésre fog összpontosítani, különös tekintettel a nyugat-balkáni országok. Veselim se tudi današnje slovesnosti v Tolminu, postavitev spomenika v počastitev spomina na stotnika Emila Čanta, hrabrega vojaka in madžarskega domoljuba, je pomemben korak k ohranjanju skupnega zgodovinskega spomina obeh držav, pa tudi priznanje vsem, ki so predano služili svojim državam. Én is nagyon várom a mai tolmini ünnepséget. A bátor katona és nagy magyar haza Ficant Emil százados emlékére állított emlékmű felállítása fontos lépés a két ország közös történelmi emlékezetének megőrzése felé. És egyben tisztelés mindazoknak, akik odaadóan szolgálták hazájukat. Tisztelt miniszter úr, hölgyeim és uraim, kedves Marian, alig egy éve, hogy tavaly februárban hóesés közepette fogadhattam miniszter urat Budapesten, és nagy örömömre szolgál, hogy ismét, illetve hogy ennek viszonzásaképpen itt lehetek ma Ljubljanában. Spoštovani gospod minister, spoštovane dame in gospodje, pravkar mineva približno leto, lani namreč februarja sem med velikim sneženjem v Budimpešti gostil svojega kolega ministra Šarca in sem zelo vesel, da se lahko ponovno srečava. Hál' Istennek gyakran van módunk találkozni, hiszen országaink mind az Európai Unió, mind a NATO tagjai, ezért ezen fórumokkal gyakran sikerül látnunk egymást és eszmét cserélni, de a kétoldalú kapcsolatok ápolására a legjobb fórum mégis az, amikor egymás országaiba látogatunk. Seveda imava priložnost se pogosto srečevati, ker so obe državi tako članici Evropske unije kot NATO in to omogoča pogosto srečevanje, vendar za dobro ohranjanje odnosov so dvostranski odnosi najpomembnejši, zato imava to srečo, da so si blizu in se lahko pogosto srečava. A veszélyek korát éljük, ezért keresnünk kell az együttműködési lehetőségeket és a védelmi kapcsolataink kibővítését a térségben. Živimo v nevarnih časih, zato pa tudi čutiva veliko močnejšo potrebo, da okrepiva sodelovanje in tudi predvsem na področju obrambe in
Köszönöm, hogy miniszter úr megemlítette az árvízi katasztrófa idején nyújtott helikopteres segítségünket. Természetesen a lehető leggyorsabban és a leghatékonyabban állunk barátaink és szomszédaink rendelkezésére mindig, amikor lehet. Kolego ministru se zahvaljujem, da se je spomnil naše pomoči lani ob poplavah v Sloveniji z našim helikopterjem in je jasno, da bomo sosedam, ko se le da, pomagali čim hitreje, kakor se le da. És nagy örömmel állunk rendelkezésre a légtérrendészeti feladatokat illetően is. 2014 óta a most kibővült Gripen flottánkkal a régió biztonságának védelme érdekében Szlovénia számíthat ránk, és a jövőben is. In tako tudi poudarjamo svojo pripravljenost, da nadaljujemo pomoč Sloveniji pri varovanju zračnega prostora, tako kot to počnemo že od leta 2014. Miniszter úrral áttekintettük a nyugat-balkáni helyzetet, amely mindkétünk országait közvetlenül a szomszédság, a történelem és számtalan kapcsolat révén közvetlenül érinti, hiszen a Nyugat-Balkán egyrészt a történelem során kialakult fájdalmas és veszélyes kirobbanással fenyegető konfliktus területe, másrészt pedig az illegális migráció egyik komoly felvonulási területe. Oba sta z ministrom seveda obdelala tudi vprašanje Zahodnega Balkana, ker se pač dotika ta regija obeh držav, tako po zgodovini, po dogodkih, po kontaktih, ki jih imamo, po stikih. Tako da smo po eni strani seveda razpravljali o tem, kako je Balkan še vedno lahko nevarno območje in predstavlja grožnjo zaradi zgodovinskih dejavnikov, po drugi strani pa seveda predstavlja danes dodaten izziv zaradi migrantske krize, torej zaradi nezakonitega priseljevanja. Magyarország a régió stabilitásának fenntartásához minden eszközzel hozzájárul, így a diplomáciai, gazdasági, kulturális eszközökön túl katonai jelenlétünkkel is igyekszünk ezt az állapotot fenntartani. A KFOR egyik legerősebb katonai összetevője, katonai erőt nyújtunk a KFOR-hoz, amelynek 2 évvel ezelőtt a parancsnoki pozícióját is egy magyar tábornok vezette, illetve néhány héttel ezelőtt vettük át az EUFOR Althea bosznia-hercegovinai katonai misszió parancsnoki pozícióját, és emeltük meg a magyar haderő részvételét ebben az igen fontos és kényes misszióban. Seveda si kot Madžarska prizadevamo povsod krepiti sodelovanje, držati kontakte in to diplomacijo voditi tudi ne samo na diplomatski ravni, ampak tudi gospodarsko, tudi v kulturnem in seveda na vojaškem. Tukaj smo Slovenija skupaj udeleženi tako v KFOR-ju, ki ga je pred 2 leti prevzel vodstvo madžarski generalni, smo tudi prispevali dodatne sile, štejemo, da je to pomemben prispevek, prav tako pa tudi s tem, da v Bosni in Hercegovini prevzemamo predsedovanje EUFOR Althei in katere del so tudi slovenski vojaki seveda. Ahogy miniszter úr is megemlítette, Magyarország idén a Közép-Európai Védelmi Együttműködés elnöki posztját tölti be. Ez egy kiváló fórum arra, hogy a nyugat-balkáni országok katonai biztonsági vezetői találkozzanak és megvitassák a régió stabilitását. Tako kot je minister omenil, seveda tudi letos Madžarska prevzema predsedovanje srednjeevropski pobudi za mir in sodelovanje, kar je tudi po našem mnenju pomemben prispevek k varnosti na tem območju. Magyarország a NATO elkötelezett tagja is. Idén ünnepeljük, konkrétan holnap 25 éves csatlakozásunkat ehhez a 75 éves védelmi szövetséghez, amely a régiónk és ezen belül országaink garanciájának biztonságának végső garanciája is. Madžarska je seveda tudi članica NATO in pravkar letos, oziroma točno natančneje, prav jutri praznujemo 25. obletnico pridružitve k NATO, ki ga štejemo tudi za pomemben dejavnik za zagotavljanje varnosti celotnega kontinenta. Illetve természetesen, hogy az köztudott, Magyarország az év második felében átveszi az Európai Unió Tanácsának soros elnöki feladatait, és ennek keretében is kiemelt prioritásaink között szerepel mind az európai biztonság kérdései, mind az európai védelem, ipar fejlesztése, mind pedig a Nyugat-Balkán stabilitása. Seveda, kot je splošno znano, Madžarska prevzema predsedovanje Evropskemu svetu v drugi polovici tega leta in tukaj se bomo poudarek našega delovanja bo predvsem na krepitvi vojaške industrije, obrambnih sposobnosti in zagotavljanje večje varnosti v Evropi.
Miniszter úrral természetesen áttekintettük az ukrán-orosz háború állását és a jelenlegi helyzetet. Magyarország álláspontja ebben a tekintetben változatlan. A fegyvert, lőszert, katonát ebbe a konfliktusba Magyarország nem küld. Az eszkaláció minden formája ellen tiltakozunk, azonnali tűzszünetet és azután következő béketárgyalásokat sürgetünk a lehető leghamarabb. Ez lehet az egyetlen megoldása ennek a rettenetes háborúnak. Seveda sta s kolegom tudi delala vprašanje rusko-ukrajinske vojne, pri čemer madžarsko stališče tukaj ostaja nespremenjeno. Mi še vedno zagovarjamo to, da Madžarska ne bo prispevala orožja, municije ali vojakov v ukrajinsko vojno. Mi še vedno smo proti vsakršni ekskalaciji, torej stopnjevanju vojne, zato se še vedno zagovarjamo stališče, da je potrebno takojšnje premirje, ki mu potem sledijo mirovni pogovori. Drugače rešitve ni. Magyarország emellett természetesen segítséget nyújt a szintén szomszédos ukrán népnek is. Történetünk legnagyobb humanitárius segítségakcióját bonyolítottuk le az elmúlt másfél évben, és maradunk továbbra is ebben, ameddig szükséges. Pričemer pa Madžarska seveda nudi vso potrebno pomoč sosednji državi v smislu ukrajinskim prebivalcem. Lahko rečem, da smo v zadnjem poldrugem letu namenili največjo humanitarno pomoč v zgodovini naše države in pri tem ostajamo, ker smo prepričani, da je pomoč nujno potrebna. És végezetül természetesen gondolatot cseréltünk a veszélyek korának másik fontos és igen komoly aggodalmat jelentő régiós konfliktusára, a közel-keleti háborúra vonatkozóan, amelyben Magyarország fenntartja Izrael önvédelemhez való jogát, és itt is komolyan aggódunk mind a Vörös-tengeri, mind az Izrael és a Hamas Gáza övezet régiójában kibontakozó lehetséges eszkaláció miatt. Seveda sva s kolegom tudi obdelala vprašanje zelo zaskrbljujoče situacije na Bližnjem vzhodu, pri čemer Madžarska poudarja svoje stališče, da zagovarja pravico Izraela do samoobrambe. Obenem pa smo zaskrbljeni nad vsem, kar se dogaja, upoštevajoč vse sile, ki so vpletene, poleg Izraela, seveda tudi Hamas. Vse, kar se dogaja na Rdečem morju, to vodi v neko, oziroma govori o neki nevarnosti morebitnega stopnjevanja oziroma eskalacije, kar je zaskrbljujoče. Még egyszer köszönöm Sárec miniszter úrnak a szívélyes vendéglátást és a fogadást. Magam is nagy várakozással tekintek a hősi emlékmű leleplezése elé, ahova hamarosan indulnunk kell, és a magunk részéről elkötelezettek vagyunk a kétoldalú kapcsolataink szoros és baráti fenntartása mellett. Köszönöm szépen. Zahvaljujem ministru za gostoljubje in za prijazen sprejem. Tudi jaz nestrpno pričakujem odkritje spomenika, na katerega se odpravljamo, zato se tudi damo tudi, ker menimo, da je to tudi še en dodaten prispevek dobrim sosedskim oziroma dvostranskim odnosom med državama.